Sziasztok! Hát, igaz-e, hogy egy nőnek többször van orgazmusa? Szóval válaszolok neked a kérdésedre, így van, igaz. Ugye a nőknek és a férfiaknak ilyen szempontból a felépítése egy kicsit más, és épp ezért az orgazmus készségük is kicsit más. Egy nőnek sokkal több idő kell arra, hogy eljusson arra a pontra, hogy első alkalommal orgazmusa legyen. Ez nagyon sok esetben ugye a csiklót kell akár 20-30 percig is valamilyen szinten izgatni ahhoz, hogy ez bekövetkezzen. Viszont, ha ez megtörtént, és a nő izgalmi állapotban van, akkor ő nagyon sokáig tudja ezt a szintet tartani, úgymond pihenés nélkül. Egy férfinél ugye teljesen fordítva van, egy férfi sokkal hamarabb tetre kész, viszont neki, hogyha volt orgazmusa, akkor utána visszamegy abba az állapotba, amit ugye úgy hívunk, hogy egy ilyen lanyhult állapot, tehát a pénisz ugye merevedése elmúlik, és ott neki kell néhány perc arra, hogy kvázi újra tudjon ugye hát tetrekész lenni, tehát hogy tetrekész legyen, és hogy a pénisz újra merev legyen neki. Tehát egy férfi is tud többször, de neki kellenek közötte ugye ezek a kis pici szünetek, és limitáltabb nekik ilyen szempontból a lehetőségük. A nőknek ez, hogyha darabszámot nézünk, akkor sokkal többször megy, és egy nőnek egy aktus alatt lehet akár 4-5 orgazmusa is. Ez nem jelenti azt, hogy mindegyik orgazmus egyforma erősségű, de ez nagyon egyéni ez a dolog. Ugye van, aki sokkal könnyebben, ilyen szempontból elmegy nőként is, és van, aki nehezebben, de mindenképpen egy nőnek erre testileg megvan az adottsága, úgyhogy igen, én azt gondolom, hogy amikor egy nő nagyon szerencsés helyzetben van, és van egy szuper jó partnere, akkor ezt nagyon sokszor át tudja élni egy együttlét alatt. Úgyhogy hát remélem, te is ezek közé a nők közé tartozol. És remélem, hogy segítettem a videóval. Köszönöm, szia!